Sziasztok! A Hurrikán sablonon végeztünk több fejlesztést, és ezeket mutatom most be ebben a videóban. A főoldalon vagyunk jelenleg, ahol látható, hogy más megjelenést kaphat a fejléc. Alapértelmezetten mindenkinek ugyanaz jelenik meg, mint korábban is, de beállítható az, hogy a fejlécben több információt adjunk az elérhetőségekhez és az ügyfélszolgálati időhöz. Ezt a beállítások menüpontban tehetjük meg a weboldalon megjelenő adatok lehetőségnél. További opció, hogy a főoldali slider most már mobil nézetre is megadható. Amennyiben nem töltötök fel mobilképet, akkor ugyanúgy a kereső fog megjelenni felül a menüsáv alatt. Ez a tartalomkezelő rendszerben, ugye a weboldalom kezelésében a főoldali banner funkciónál adható meg. Itt látszódik, hogy itt már fel van töltve asztali és mobil nézet is. Ha kitörlöm, akkor ugyanúgy a kereső fog megjelenni. Emellett a főoldalon több dizájnolási lehetőséget biztosítunk most már, így például az újépítési ingatlan projektek szekciónak megadható egyedileg a háttérszíne és a címszíne, ugyanez megadható külön a kiemelt ingatlanok esetében is, valamint a főoldalra rögzíthető egy ilyen ikonos elem, annak érdekében, hogy például a szolgáltatásokat vagy érveket hatékonyabban meg tudjátok magatokról jeleníteni. További fejlesztés az, hogy átalakítottuk az ingatlannak a listanézetét az átláthatóság kedvére, főbb adatokkal kiemelve és az ár háttérszínnel való megjelenítésével. Emellett opcionálisan lehetőség van arra, hogy az ingatlanok listanézete másként jelenjen meg, és a részletes keresési funkciót tudjatok használni. Jelenleg mindenki ugyanazt látja, amit korábban, de bekapcsolható a tartalomkezelő rendszerben az, hogy legyen részletes keresés. Ha ez megtörténik, akkor itt megjelenik a főoldali részletes keresés gomb, és az ingatlanok oldaltípus is a részletes keresésre fog módosulni. Itt ugyanúgy megadható több típus is, megjelenik ugye akkor a részletes keresés. Ha elindítjuk a keresést, akkor egy teljes oldalas ingatlan listába fogunk érkezni. Amennyiben módosítanánk a keresést és ide visszamegyünk, akkor megőrizte a rendszer a korábban bepipált opciókat. Ha teljesen új keresést szeretnénk indítani, akkor rá kell kattintani a keresési paraméterek törlésére. Emellett az ingatlan részletes adatlapon, mobil nézetben eddig ugye egy üzenetküldés ablak volt, vagy gomb volt csak látható, most már egy hívás gomb is megjelenik, tehát az oldal alján bármikor az adott ingatlan értékesítője könnyedén felhívható. Emellett megjelentek új tartalomrögzítési elemek is. Itt mint a weboldalon a tartalom elemek menüpontban láthatjátok ezt. Az editorban létrehozhattok táblázatokat, ami egy sokkal szebb formázást kap, mint az eddigiekben. Ugye szöveges blokkokat lehet létrehozni. Sok weboldalon láttam azt a hibát, hogy az tartalomkezelő rendszerben az editor ki lett töltve alul és felül is. Az alsó editort csak akkor kell kitölteni, hogyha szeretnék létrehozni egy továbbolvasó gombot. Ha van egy bemutatkozás menüpontom, akkor azt elég megjelenteni egy oldalon, tehát nem kell egy vagy több cikkre bontani. Ez egy opcionális lehetőség, ha valaki egy adott menüpontba blogszerűen, de nem blogot, hanem más tartalmat szeretne létrehozni. Itt most ugye van egy sima szöveges tartalom, rákattintok a tovább gombra, és akkor láthatjuk, hogy egy új típusú galéria elem jeleníthető meg ehhez. Ugyanitt elhelyezhetőek egyébként ugye beágyazott YouTube videók és letölthető dokumentumok is. Van arra is lehetőség, hogy két hasábba jelenjen meg automatikusan a tartalom. Itt is van lehetőség továbbolvasó gomb létrehozására, de erre nem mindig van szükség, attól függ, hogy mekkora tartalmi mennyiséget szeretnénk megjelenteni. Lehet, hogy csak
érveket, ellenérveket akarok egymás mellett, akkor nem kell tovább olvasó gomb, tehát nem kell az alsó editort kitölteni. Hogy több call to action elemet lehessen elhelyezni, létrehozható bárhol a tartalomban egy szabadon szerkeszthető gomb. Létrehozhatóak olyan elemek, amik automatikusan balra teszi a képet, a szöveget jobbra, és ha még egy elemet rögzítek mögé, akkor ezt így fordítva is meg tudja jelenteni. Ugyanúgy, hogy a fő oldalon, ami ugye egy speciális oldaltípus, az aloldalakra is létrehozhatok ikonos elemeket, ezeknek linkeket is adhatok, és ha rákattintok a linkre, akkor az általam megadott oldal fog megnyílni. A tartalomkezelő rendszerben itt az előbb említett színeket a weboldalam kezelése, beállításokon belül a 2-es pontban a sablon szín beállításában adhatom meg. Ezeket bármikor tudjátok módosítani, és itt tudjátok bekapcsolni a részletes keresési űrlapot is. A tartalmak kezelésénél, ugye mi azt a menüpontot adtuk ennek a mintamenüpontnak, hogy tartalomelemek. Ha ide kattintok, itt láthatom a már létrehozott elemeket, ugye a szerkesztés gombra kattintva ezeket módosíthatom. Vagy ha új tartalmat akarok létrehozni, mert most már bármennyi tartalom szekciót létre tudsz hozni egy menüponthoz, ide kattintok, és kiválasztom, hogy mit szeretnék. Egy normál típust, vagy egy kéthasábos típust, egy gombot szeretnék létrehozni, az mondjuk jelenjen meg új ablakban, kép és szöveg, tehát ez ugye az, amikor balra helyezi mondjuk a képet, jobbra a szöveget, és a következő elemnél automatikusan fordítva, és itt jelezem akkor ismét, tehát, hogy ezt az alsó editort mindig csak akkor kell kitölteni, ha sok szöveget szeretnék elhelyezni több szekcióban az oldalon, és ezért akarok létrehozni tovább gombokat. Ha van egy egyoldalas, kétoldalas szövegem egy menüpontba, azt fölösleges egy ilyen gombbal megterhelni, tehát minél kevesebb kattintással jusson el a látogató a kívánt tartalomhoz. Ha egy ikonos dobozt hoztam létre, akkor először létrejön maga az elem, és majd ide kattintva hozhatom létre a dobozokat tetszőleges mennyiségben. Ha rákattintok a szerkesztésre, akkor itt megadhatom az ikont. Itt ugye azért nem látszik, mert egy fehér ikont adtam meg, mert zöld a háttér. Itt megadom a feltöltött ikont, aminek a javasolt mérete 60x60. Megadom a hozzátartozó szövegeket és a hozzátartozó linket is. Remélem, hogy tetszenek ezek a fejlesztések, a jövőben jelentkezzünk néhány további újdonsággal is. További szép napot, sziasztok!